2017 óta foglalkozok úgy, mint komolyabban. Tehát azóta vagyok alkalmazott a falban, meg azóta irányítgatom, próbálom irányítgatni. Azelőtt is jártam én fel minden nyáron, így dolgozni, meg itt lenni. Pisztrántenyészet, mi tenyésztünk kétfajta pisztrángot, sebes pisztrángot, meg pataki szajblingot. A pataki szajbling az, amit adunk nagyobb mennyiségben, tehát inkább az a fő fajta, amit termelünk, a sebes pisztráng az pedig az őshonos fajta, amit sokan úgy mondanak, hogy piroskettyes. Az a patakjainkban az őshonos, azt legfőképpen visszatelepítéseknek adunk el ivadékot, meg mindig felnevelünk egy 10-20 ezer darabot eladásra, tehát ilyen konyhakész méretre, mert arra is van igény elég sok. Mikortól kezditek nevelni a pisztrángokat? Hát mi abban a helyzetben vagyunk, jó helyzetben, hogy van nekünk anyahalállományunk, tehát mi tenyésztünk. Van anyahalállomány szajblingból is, meg sebes pisztrángból is. Ősszel van a szaporításnak a szezonja, tehát október végétől november közepéig, végéig időjárástól függően feljük a halakat. Tehát lefeljük az ikrát, utána ráfeljük a tejest, a bakkot, és akkor megtermékenyítjük az ikrákat, onnan majd pedig bekerülnek a keltetőedényekbe, az inkubátorházba, és hát így lesz nekünk lényegében utánpótlásunk. De gondolom, hogy azért ez egy nagyon kényes folyamat, tehát hogy nagyon oda kell figyelni. Hát igen. Kell tudni a fogásokat, hogy kell csinálni. Nagyjából tisztában kell lenni az anyáknak az igényeivel, az ikráknak az igényeivel, meg kell tudni hát ilyen alapszintű biológia szinten a megtermékenyítésnek a folyamatát, meg utána az ikrának a stádiumait, az embriófejlődést, meg aztán mikor kikel, utána meg neki, tehát kikeléstől, amíg elkezd lenni, az neki egy lárva stádium. Tehát ő akkor még lárva, nem nevezzük kicsi halnak. Mert akkor ő még nem táplálkozik, neki a hasán van egy szikzacskó, abban van az összes tápanyag, ami az ikrában benne volt, és abból szívódik fel a tápanyag a kicsi halba, úgymond, tehát ő onnan táplálkozik, addig, amíg eléri azt a kort, hogy vegyen egy száj levegőt, és akkor tölti fel a légzsákját, az beindítja neki a gyomor működését, és akkor attól a perctől kezdve nevezzük őket ivadéknak, kishalnak, mikor kezd táplálkozni. És a kis halakkal van-e gond? Tehát, hogy ott mire kell figyelni? Ugye, hát még nagyon picik. Hát ott nagyon kell figyelni arra, hogy tehát legyen meg az alapvető higiénia a medencékben, a víz is nagyon tiszta kell, hogy legyen, konstans hőmérsékletű. A legmegfelelőbb hőmérséklet az 10-től 15-16 Celsius fokig az ivadéknak. Azt meg kell próbáljuk betartani, hogy az konstansan legyen. A táplálkozásnál kell nagyon odafigyelni, hogy olyan tápokkal takarmányozzuk a kis halakat, amelyik nagyon jó minőségű és nagyon sok vitamint, meg fehérjéket, meg ezeket a neki szükséges tápanyagokat tartalmazza. És a vízhőmérsékletet azt hogy tudjátok biztosítani? Tehát van, hogy melegíteni, hűteni kell a vizet? Volt ilyen rendszerünk is, hogy melegítettük a vizet, de az annyira nem vált be, mert ott lett egy ingadozásunk, ami nem volt jó, hanem inkább van egy forrásunk, amelyik egész évben 7 fokos, úgyhogy az nagyjából nekik az úgy rendben van, az ikrákat is abban a vízbe tartjuk. Egy kicsit meghosszabbodik az embrió fejlődésnek az időszaka, viszont erősebb lesz a kicsi hal, tehát jobb lesz az ivadék. Az ivadék. Igen. Honnan nyeritek a vizet a neveléshez, tehát ide a medencékben? A pisztrángosnak a fő tápláló folyója az a Kormos-patak. Az ivadékoknak, meg az ikrának van egy forrásunk bevezetve egy kútból, az.
Tehát itt van a gyűjtőgátunk. Most sajnos alacsony a vízállás, de így gyűjtsük fel a pisztrángosnak a vizet. Innen folyik be a gátunkba, a gátunkból pedig csövön lefolyik a pisztrángosba. A pisztrángosba, mielőtt befolyna a halakhoz a víz, ráfolyik egy vízturbinára, ez a vízturbina fejleszti nekünk az áramot. Tehát van saját áramellátásunk. Utóbbi időben rá vagyunk mi is csatlakozva a hálózati áramra, de egy olyan 10 évig, majdnem 15 évig, hogy a vízturbina volt az egyetlen áramellátásunk. Ennek a vízgyűjtőgátnak az a szerepe, hogy örökké legyen vízünk, tehát hogy ne tudjon elmenni másfelé, nem folyjon be hozzánk a víz. Azt tudni kell, hogy az összes vizet nem csaphassuk be a farmunk területére, hanem a víznek 33%-a az tovább megy a patak medrébe, hogy a patak medrébe élő állatok, halak, rákok, azok tudjanak továbbra is megélni szárazság idején, mint amilyen most van. De hát ti is visszaengeditek majd. Hát igen, csak ezen a pár száz méter szakaszon, amiből mi kivesszük a patakot, ugye ott az ottani élőlények is éljenek meg, maradjanak meg. Hogy alakul így évek folyamán a vízhozama? Hogy van-e olyan jellegű gondotok, hogy csökken a vízhozama a kormosnál? Hát igen, sajnos, hogy az nem csak nekünk van meg ez a gondunk, hanem szerintem világszinten, hogy folyamatosan évről évre kisebbek a vízhozamok, minden patakban, minden folyóban. Hát alkalmazkodunk hozzá, alakulunk hozzá, valahogy áthidaljuk ezeket az időszakokat. Ezen a kanálison a befolyóvíz itt lemegy, mindegyik tó rá van csatlakoztatva a kanálisra, és akkor külön-külön befolyik mindegyik tóba a víz, külön-külön kifolyik, tehát nincsen átfolyásos rendszerünk, hanem mindegyik tóba befolyik külön, és mindegyik tóból kifolyik. Ez elősegíti a higiéniát, még egyik tó másiktól nem kapja el a betegséget, és mindegyik tóba örökké friss víz kerül, tehát nincs olyan, hogy elhasznált víz kerüljön egy adott tóba. Itt egy vízvisszaforgató rendszernek a szűrőberendezését látjuk. A vízvisszaforgató rendszerre azért van szükségünk, mert mikor nagyon kevés a víz a patakban, meg nagyon meleg is, hogy tudjuk javítani a vízdebitünket, ezért visszaforgassuk az elhasznált víznek egy olyan 30-40%-át. Pompák visszanyomják ide arra a dobszűrőre. A dobszűrőnek van egy 100 mikronos szűrő része, az kiszűri a halnak a melléktermékét. Úgy a megszűrt víz átkerül ide ebbe az S alakú ülepítőbe. Ebbe oxigénezzük, levegőpompával a vizet kiszellőztessük, és akkor megint csak pompákkal felpompáljuk a csepegtetőrendszerre. A csepegtetőrendszernek pedig az a szerepe, hogy a vízet minél jobban törje meg, ezáltal is kiszellőzik, és a nehéz gázokat leadja, a nehéz gázok helyett pedig oxigént vesz fel a víz, és lényegében egy majdnem friss vizet eresztünk vissza a halaknak a tavakba. Igen, azok a visszaforgató rendszernek azok a pompája, amelyik az elhasznált vizet pompálja vissza. Igen, ez egy kimosott tó, ennek van 2-3 hete, hogy kimostuk, meg kifertőtlenítettük, úgyhogy most ezt szárazon várja, hogy újra feltöltsük vízzel, meg hogy új kis halakat tegyünk bele. Ide kis halak fognak kerülni valószínű augusztus végén, mikor a vízmennyiségünk egy kicsit szaporodik, mert nekünk van most olyan tavunk, amelyikben van 60 000 kis hal, azt meg kell majd osszuk, csak hogy kevés a vízünk, ezért nem töltöttük fel még ezt a tavat, hanem ott tartsuk őket együtt, még nincsenek olyan zsúfoltan, hogy ne lehessen tartani őket. De hogyha most ti októberben elkezditek az ikráztatást, akkor abból mikor lesz olyan kis hal, amit a tóba már betehetnek? Május elején, április közepétől május elejéig, időjárástól, meg takarmányozástól függően arra lesz akkora a kishal, hogy az előnevelő medencékből a nevelőtavakba tudjuk tenni őket. Gyere, mondd el nekem, hogy apával mit szoktatok csinálni? Hálót készítettem. Hálót készítettél?
szeretjük ezeket a hajókat. Levágunk a fű. És levágom a füvet, lenyírom. Ilyen vágunk. Piszrángosunknál, akik családdal jönnek, vagy akár baráti társaságok, van lehetőségük arra, hogy kihorgásszák a saját halaikat. Tehát, hogy van egy tavunk, amelyik direkt azért van. Biztosítunk felszerelést is, meg csalit is, úgyhogy lehet szórakozni, egy-kettőre ki lehet fogni az aznapi ebédet vagy vacsorát. Igen, nagy élmény a gyerekeknek, nagyon nagy. Télen például hogy zajlik itt a tenyésztés, hogy télen tenyésztetek-e, vagy van-e olyan periódus, amikor szünetel a... Szünetperiódusunk nincsen. Folyamatosan valamilyen munka van a halakkal. Télen most már olyan nagy telekről nem lehet beszélni. Azt tudom mondani, hogy ezelőtt egy 5-6 évvel december közepén, december elején már megálltunk az etetéssel, mert lefagytak a tavak. Most már csak január elején, január közepén fagynak be a tavak, úgyhogy akkor a befagyástól kezdve nem etessük a halakot, egy-másfél hónapot, amíg tart a jég. Már ugye a hal, a pisztráng is hidegvérű állat, és akkor ezért neki nagyon lecsökken az anyagcseréje a vízhőmérséklet miatt, és nem igényli az ételt, tehát nem is gyarapodik súlyba, de nem is fogy, tehát stagnál. Legfőképpen a téli munkánkat az a ivadék meg az ikra kezelése foglalja le. Már akkor ugye összefejünk, lefejük az ikrát, az ikrának kell nálunk 52-54 nap, amíg kikel az ikrából a kishal, és avval kell foglalkozzunk, hogy takarítsuk, tisztogassuk, meg kezeljük az ikrákat. Hát télen azért gondolom, hogy attól függetlenül, hogy nincsenek nagy telek, azért nem olyan könnyű itt fenn lenni, tehát viszonylag messze vagytok a településtől, mondjuk ha van egy nagy hó vagy bármi, akkor... Én azt tudom mondani, hogy télen inkább jobb, mint nyáron. Nyáron több a gond a meleg miatt a pisztrángokkal, tehát kicsit többet kell velük foglalkozni, meg több az idegesség, a stressz helyzet, de nekem most már azt tudom mondani, hogy nem gond, se nem tél, se nem nyár, hanem most már mindenben megvan a kellő tapasztalat. Kellő tapasztalatod ahhoz, Igen. hogy... Hát úgy tudom, hogy téged még egyetemre is hívtak meg előadást tartani, Igen, jól igen. tudom-e? Igen, voltam előadást tartani a Bábesbúli Egyetemen. Minden évben a Szapienciának a hallgatói is meglátogatnak, neki is tartok előadásokat. Meg nagyon sok óvodáscsoport látogat hozzánk, amiknek nagyon örvendik. Meg iskolás csoportok is, hogy vezessem őket körbe, mutassam meg a halakot. Na, hát én nem végeztem egyetemet, de annyira sikerült haladnom az ilyen módon, hogy egyetemi szinten vagyok szakmailag. Hát az biztos, tehát mindig a gyakorlat a legjobb tanítómester. Tehát azért gondolom, hogy azért kellett szakkönyvekből is tanulnod, vagy sok... Igen, legfőképpen szakkönyvekből, meg nagyon sokat tanultam az internetről, igaz, ott ki kell szűrni az információnak nagy százalékát, és voltam 3 hétig, hát ilyen tanulmányi munkának azt tudom mondani, 3 hétig Lillafüreden, Magyarországon, ott van egy pisztrángos, van egy professzor, egyetemi professzor, aki kezeli a pisztrángost. És ott voltam 3 hetet, hát tanulni, meg így látni, kicsit nyitni látom azért meg. Hát nyilván, tehát azért mindig lehet tanulni minden területen. Van egy sokféle betegség, ami megtámadhatja, vagy hogy működik ez?
Sokféle betegség van, viszont megvan minden pisztrángosnak a saját betegsége, ami jellemző lesz arra az egységre. Tehát teszem fel, nálam van egy-két fajta betegség, ami talán minden évben előbukkan, de lehet, hogy egy fogarasi pisztrángosnál másfajta betegség az, ami elő fog jönni, mert más a víz, más a víznek az összetétele, más a víznek a biológiája. Vannak betegségek, amiket kezelünk, megpróbáljuk a legtermészetesebb módon, legtermészetesebb fertőtlenítőszerekkel kezelni a betegségeket. Antibiotikumot nem adunk egyáltalán, hogyha nem muszáj. Mondhatom azt, hogy 2 évben esetleg egyszer csak az ivadékoknak. Nagy halakot nem antibiotikumozunk. Soha. De gondolom nincs is, akit hívjál, mert nem foglalkoznak. Nem, tehát a halbetegségeknek úgymond a doktora az ichtiopatológus. Ichtiopatológus pedig az országban szerintem nincsen kettő, amelyiknél sem. Tehát az úgy működik, hogy minden haltenyésztő szakember megtanulja saját magának kezelni a betegségeket. A vadállatokkal van-e gondotok? Kell-e vigyáznotok? Ugye itt most toppon a medve veszély mindenhol. Hát igen, azt tudom mondani, hogy a medvékkel még eddig csak veszekedtünk, annál nagyobb problémáim hál' Istennek nem voltak velük. Ami ránk úgy károsabb, ugye az a szürkegény, ami nagyon sok van itt nálunk felé, tehát nagyon Bibaszfalváról, ott telepük van, onnan jönnek keresztül, próbálják a pisztrángjainkat elvinni. Meg vannak fekete gólyáink, ami elég ritka, de nekem van 6 darab, amelyikről tudok még napi látogatók azok is. És azokkal valamivel tudod-e riasztani őket, hogy ne jöjjenek, vagy... Hát mindig ki kell találni valami újat, már nagyon okos madarak, és nagyon hamar megtanulják, hogy mitől nem kell félni. És így tartod-e más pisztrangtermészetekkel a kapcsolatot valamilyen módon? Persze, tehát vannak a kapcsolataink, dolgozunk is össze más pisztrángosokkal. Mindig valakinek, ha valami kérdése van, egyik a másikon megpróbál segíteni, vagy akármivel. Tehát, hogyha az embernek éppen nincs olyan termelés, abban az évben nem úgy sikerült a szaporítás, vagy nagy Isten valami gond történt, egy betegség, vagy akár egy banális eldugulás miatt is meg tud dögleni nagyon nagy mennyiségű pisztráng, akkor egymást kisegítsük, megy a kereskedelem is a pisztrángosok között, normálisan ugyanúgy, hogy akármivel. És te úgy kikkel tartod, vagy van itt Kovászna megyében még, vagy távolabbról, távolabbi kapcsolataid vannak? Azt tudom mondani, hogy Kovászna megyében mi vagyunk a legnagyobbak. Hargita megyében sincs, egyáltalán egy pisztrángos van, akinek van még hasonló termelése, mint nekünk, de ők nem adnak el magánszemélynek, csak kereskedelmi egységeknek adnak el. Fogarason tartom, fogarasi pisztrángosokkal tartsuk a kapcsolatot, van Bodzavámon egy nagyobb pisztrángos, akivel tartsuk a kapcsolatot. Ennyi. Most így nekünk így a szűk közünk. Na kérem csak ide. Nem baj, ha több lesz 4 kilónál. Jó. Milyen adjak? Szajblingot vagy sebesat? A sebes pisztráng az a piros petyes, ami a patakban is szokott lenni. Akkor azt adom. Aranypisztráng kerüljön-e bele? Ott van, látod? Az nagyjából ott 4 kiló körül van. Az ami.
Viszont te nem csak a halakkal szeretsz foglalkozni, hanem az ijászkodás is egy nagy hobbid, úgy tudom. Igen. Én gyermekkorom óta sportszerűleg ijászkodtam, tehát 12-13 éves koromtól egészen 18-19 éves koromig versenyszerűen ijászkodtam. Azután, hogy ide költöztem, már nem maradt ma annyi időm nekem versenyszerűen űzni a sportot, hanem összekevertem vadászattal, az egyik fő hobbim, úgyhogy én vadászijászatot folytatok most. Sajnos nálunk Romániában nem lehet vadászijjal vadászni, de Magyarországon nagyon jó kapcsolataim vannak, és ott tudok íjjal elég sokat vadászni. Itthon pedig rendesen puskával, mondjuk annyira nem is szeretnék íjjal vadászni itt nálunk, mivel hogy a medve elég veszélyes. Tehát nem mindegy, hogy íjjal mész az erdőbe, vagy Puskával. Igen. És van-e már trófeád, amit íjjal lőttél? Igen, van egy pár most már, van őszdokot sikerült elejteni, vaddisznót sikerült elejteni íjjal, és remélem, hogy majd szarvasokat is sikerül. Az íjjal vadászatban mi az, ami nehéz? A legnehezebb közel kerülni a vadhoz. Már ugye íjjal egészen 15-20 méterig be kell cserkelni a vadat, ami azért nem egy könnyű. Már azt mondhatjuk, hogy 100 méteren belül már a vadnak az érzékelési zónájában vagyunk, ami nagyon könnyen kiszúr, nagyon könnyen meghal, egy recsenésre már ráfut. Úgyhogy a legnehezebb közel kerülni hozzá, hogy az ember tudjon egy etikus lövést látni. Magyarországon sokan vannak-e, akik így íjjal Hát vadásznak? vagyunk egy páran, nagyon sokan letették a vadászijás vizsgát, de nagyon kevesen folytassák ezt a sportot, már nagyon nehéz. Tehát nagyon nagy akaraterőt, meg hozzáállást kíván, hogy íjjal sikeresen tudjon vadászni az ember. Vagyunk egy páran. Tehát akkor ez hogy zajlik? Úgy, hogy elindulsz gyalog, Több vadászati módja van ennek is, mint akárminek. Legeredményesebb a lesvadászat, amikor nem kell ennyit mozogni, meg az ember magasabban ül fenn egy fán például, ahol a vadnak a szemmagasságától jóval fennebb vagyok, úgyhogy nem lát még olyan könnyen, mert örökké a földet pásztázza, onnan várja veszély. A vadászhoz nagyon kell ismerje azt a területet, amelyiken vadászik, és akkor így tud eredményességet elérni. Az nagyon függ a vadfajtól, hogy éppen milyen vadra vadászik az ember, meg hogy az melyik területen mozog jobban, meg kell figyelni a csapásokat, meg kell figyelni neki a viselkedését, egy adott, hogy én ismerek egy őszbakkot, azt tudom, hogy honnan szokott kiváltani, melyik erdőből, melyik erdősáv, melyik erdőrészből, meg melyik gabonából vagy lucernából szeret elegetni, akkor az ember próbálja úgy kiválasztani a leshelyet, vagy a cserkelő útját, hogy valahol próbálja keresztezni neki vannak az útjait. És a gyerekek így látnak-e téged ijászat közben, tehát hogy kaphatnak-e kedvet ők is egy ilyen jellegű életformához? Hát szerintem igen, már hogy sokat látnak, amikor itt gyakorolok, akkor már jönnek ők is, hogy ők is szeretnének lőni, van nekik is kis íjuk, meg veszőjük, és akkor velük is szoktunk gyakorolni ők is. Hát az ők szintjüken. Tehát az ijászatot is akkor ezek szerint folyamatosan gyakorolni kell ahhoz, hogy formában maradj. Így van. Tehát ahhoz, hogy az ember egy jó, pontos lövést le tudjon adni, ehhez napi szintű gyakorlás kell. Tehát, hogy már az izmoknak az izommemória az egy idővel el tud avulni, tehát elfelejtik az izmok lényegében ugyanazt a mozgást, és ha az ember nem gyakorol nap mint nap, akkor nem biztos, hogy azt az eredményt tudja generálni, amire számítan. És akkor te többféle íjjal is ijászkodsz. Van hagyományos íjam is, van modern reflex íjam, van csigás íjam is. Legeredményesebben ugye a csigással lehet vadászni, mert annak olyan a konstrukció, kikönnyít, lehet célozni vele könnyebben. Vadásztam már vadászreflexel is eredményesen, tehát avval is lehet, avval még nehezebb. Már ugye
ahol annak nincs olyan dinamikája, mint egy csigásének. Tehát lassabban lövi ki ugyanazt a vesszőt, ugyanazt a nehézségi vesszőt, és ebből kifolyólag közelebb kell legyek a vadhoz, hogy nem mozduljon bele a lövésbe. Termelünk 20-25 tonna pisztrángot. Ez hát változik, mert nem tudjuk mindegyik évben ugyanazt a pontosságot tartani, de nagyjából 20-25 tonna között van az éves termelésünk. Mert a nagy termelők, ők termelnek 100, 200, 300 tonnát egy évben, akinek van lehetősége mennyiséget termelni. Viszont van sok olyan pisztrángos is, amelyik nem tud termelni egy évben csak egy pár tonnát, úgyhogy mi egy olyan közép kategóriába tartozunk. A takarmányozás az tápalapú, sajnos, hogy nem lehet olyan, tehát most már nem lehet légyel nevelni a pisztrángot akkora mennyiségben, hanem muszáj tápot adjunk nekik, viszont olyan tápot használunk, amelyik nem fújja fel a halat, hanem felneveljük 1,5-2 évre. Tehát egy nagyon alacsony fehérjetartalmú, meg zsírtartalmú tápot használunk annak érdekében, hogy legyen a minőségünk minél jobb. Patakjainkban lévő pisztráng mivel táplálkozik? Hát a pisztrángról tudni kell, hogy az ragadozóhal, tehát az bogarakkal, meg kis halakkal táplálkozik. Nekünk avval van szerencsénk, hogy a kormos vizéből tápláljuk a pisztrángos, hogy nekünk nagyon-nagyon sok természetes táplálékot is behoz a patakba, a patakból a tavakba, ami ki tudunk mutatni, tehát egy olyan 15-20%-át kiteszi a természetes tápanyag a takarmányozásunknak, amivel ellát minket a kormos. Ez a deszkapallónak az a szerepe, hogy ne engedje meg a halakat, hogy szembeússzanak, mivel ugye ez is lazacféle, tehát a pisztrángok a lazacfélék családjába tartoznak, és érzik ők, hogy honnan kapják a friss vizet, ezért igyekeznek mindig a friss víznek a forrásához kiukadni, és szembeszöknek a befolyással, és akkor ki tudnak ide úszni. Tehát lesznek szökevényeink. Ami a vizet bugyogtassa, az egy levegőztető berendezés. Tehát így is dúsítjuk az oxigént a vízbe, mikor szükségünk van rá. Ezt még el szeretném mondani itt, hogy a tavakon láthatóak ezek az árnyékoló hálók. Ezek fontosak, hogy legyenek nyári időszakban, mivel a pisztráng az egy ragadozó halfaj, ezért ő az árnyékos helyeket kedveli. Tehát ő azt szereti, hogy el van bújva, és onnan a búvó helyéről támad, szökik ki a zsákmányra, mi esetünkben legtöbbször a haltáp, a pisztrángtáp. Esetleg egy aranypisztrángom is van. Micsoda? Aranypisztráng. Ez az aranypisztráng, ez mit jelent, hogy ez más faj vagy? Az aranypisztráng az a szivárványos pisztrángnak az albinója. Tehát az albinóság a halaknál úgy jön ki, hogy arany színük lesz. Úgyhogy aki aranyhalat akar fogni, az jöhet hozzánk nyugodtan. Hál' Istennek van egy kialakult vásárlókörünk, viszont nem nagyon nagy a kereslet a pisztrángra. A minőségi pisztrángot nagyon kevesen tudnak előállítani. Nekünk szerencsénk van, mert olyan a vízösszetétel, meg igyekszünk úgy intézni a termelést, hogy a hal minőségünk jobb legyen a többinél. Mivel nem tudunk nagy mennyiséget termelni, ezért megpróbálunk minőséget termelni. Tehát nálunk, ami halat megvesz az ember, tehát ami már konyhakész, az 1,5 éves minimum. Tehát 1,5-2 évre kezdjük árulni a halakot. A legtöbb pisztrángosnál ezt a méretet elérik 1 év alatt, és akkor tud az a minősége lenni neki. A másik, ami amúgy szerintem nagyon jó, hogy termelünk sebes pisztrángot is konyhakész méretre, aminek egy fokkal jobb a húsminősége. Tehát egy kicsit keményebb a húsa, mint a szajblingnak, viszont nagyon nehéz felnevelni. Tehát azt a sebes pisztrángot
nagyon vad, nagyon ösztönállat, sokkal nehezebb felnevelni, mint egy pataki szajblingot. Most már a pataki szajblingra is azt lehet mondani, hogy a háziasított faj. Teszem fel, csak oda megyek a tó mellé, lássák, hogy ott vagyok, majd jönnek oda, mert tudják, hogy enni kapnak. A sebes pisztránga az, hogy meglát engem a tó mellett, úgy elfut, hogy oda többen nem jön vissza. Na hát erre se gondoltam, hogy ilyen különbség van két faj között. Igen. Tehát, hogy eleve halat lehet háziasítani idézőjelben. Igen. Hihetetlen. Igen, hát ugye vannak már a pisztránktenyészet az már nagyon régre nyúlik vissza. Voltak tenyészetek már 1700-as években is Európában. A pataki szajblingot, amit mi tenyésztünk, azt Észak-Amerikából, meg Kanadából hozták át az 1800-as években Európába. Azután tenyésztik itt nálunk. Vannak segítségeim is, tehát minden nem én egyedül csináljuk, hanem van 3 alkalmazottan még a pisztrángosnál, azt egyedül nem lehetne csinálni, tehát ez nagy munka, hogy egyedül elvégez ezen. Vannak termékeink, vannak feldolgozott termékeink, amiket árusítunk, rendelésre készítünk filét, van folyamatosan füstölt pisztrángunk, meg pisztránkonzervünk, ami ugye egyedi, hogy úgy mondjam, nagyon kevesen csinálnak pisztránkonzervet. Na hát, ebben is foglalkozunk. A vásárlók Zömébe-Kovászna megyéből vannak, vagy? Nagyon változó. Nagyon sokan jönnek át Hargita megyéből. Ugye itt van Csík 30 km-re tőlünk. Úgyhogy nagyon sokan járnak keresztül Kovászna megyéből is sokan. Csinálunk rendelést minden héten Sepsiszentgyőrre. Szállítunk rendelést. De változó, tehát feljönnek Galacról is jó pisztrángé, meg Bukarestből, meg mindenhonnan. Mindenhonnan. Igen. Tehát akkor igazából már nagyon nem kell reklámoznotok a vállalkozást, meg hogy ismer. Jó reklám örökké jól jön, de amúgy ismertek vagyunk, nagyon ismertek vagyunk. Igen. A Kovászna Hargita megyében azt tudom mondani, hogy annyira, tehát most már nagyon ismernek. Tehát nincs olyan település, ahol már egyik ember, a másik ember ne tudná, hogy az erdőfülei pisztrángos. Igen. És hogy látod, hogy a fiatalok mennyire érdeklődnek, tehát ha mondjuk jön egy egyetemista csoport, hogy mennyire veszik komolyan? Hát sajnos azt tudom mondani, hogy nagyon nem érdeklődnek a szakma iránt. Nagyon gyenge a országszinten a utánpótlás nevelés, ha így tudom mondani. Nagyon gyenge a szakma, a szakmai képviselet. Az egyetemeken is azt tudom mondani, hogy nincsenek felkészülve úgy, ahogy kéne. Mert sajnos ez van. Nem tartunk még ott, ahol kéne, hogy tartsunk. Amúgy ezt ki lehetne használni, a pisztrángnevelést, a haltenyészetet, haltenyésztést. A világon a leggyorsabban fejlődő ipari ágazat az a halnevelés és a haltenyésztés. Ez azt jelenti, hogy itt Romániában ezt még nem ismerték fel. Megvannak a vizeink, de nem tudjuk kihasználni őket kellőképpen. Annyi tó van itt a környékünkön is, hogy ott például mennyire lenne érdemes tenyészteni. Megvan mindegyik halnak a saját igénye. Pisztrángot azt lehet tenyészteni csak hegyi patakokba, vagy bővízű folyókba, amelyiknek hideg vize van. Lehetne tenyészteni halat az oltvizén is, de nem pisztrángon. Tehát lehetne foglalkozni harcsatenyésztéssel, pontytenyésztéssel, vagy esetleg megpróbálni a sülőt, aminek nagyon nehéz a technológiája, viszont nagyon profitábilis. Sajnos azt veszem észre egy egész ország szinten, hogy a nagy haltenyészetek, amik termeltek halat ezelőtt, tehát 80-as, 90-es években volt haltermelés, a 2000-es évek elején, oda kerültek, hogy sokkal profitábilisabb nekik, hogyha horgásztavakat csinálnak a tenyésztőtavakból. Már annyira nehéz lett a tenyésztés, meg sajnos, hogy nagyon nehezen lehet szakmunkást találni, hogy inkább horgásztatással foglalkoznak, mint tenyésztéssel. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy nekem nagyon jó embereim vannak, tehát hogy én el tudok menni nyugodtan, úgyhogy nem történik baj.
viszont nehéz olyan embert találni, amelyikre rá lehet bízni akármi. Hát vannak terveink a pisztrángossal kapcsolatban, folyamatosan kell fejleszteni. Nekem van olyan tervem a távoli jövőben, hogy szeretném bővíteni majd egy halsütődével a farmot, egy pisztrángsütődével, már nagyon nagy az igény rá, és én is úgy gondolom, hogy tényleg jó volna egy ilyen egységgel kibővíteni a farmot. Ezt hol hoznád létre? Itt a farmon, tehát minél frissebb halat tudjunk felszolgálni a klienseinknek. Van annyi látogatótok, hogy... Van, nagyon nagy az igény. Nagyon nagy kereslet van, nagyon nagy igény van. Én szeretném, ha majd a távoli jövőben sikerülne egy ilyen egységet összehozni. Hát ez egy nagyon komoly szakma, tehát te akkor már gyerekkorodban elkezdted, folyamatosan nőttél bele, mert hogy ide azért elég nagy tapasztalat kell, meg hogy elég nagy a kockázat, hogy ha valamit nem helyesen végzel, akkor elég nagy kár keletkezik, gondolom, nem? Hát igen, megvannak a dolgok, amiket be kell tartani. Hát én lényegében akkor kezdtem el még jobban tapasztalni, mikor ugye ide költöztem, és kezdtem komolyabban foglalkozni a halakkal, a pisztrángokkal. Nagyon hamar, nagyon nagy bajok tudnak történni, hogyha az ember nem figyel oda. Tehát itt most mondjam azt, hogy ilyen nyári időszakban, ha például nem figyelünk oda, hogy a vízellátásunk folyamatos legyen, akkor 2 órán belül az egész termelésünk meg tud lenni. Hát az komoly. Hát igen. Úgyhogy folyamatos odafigyelést igényel éjjel-nappal. Ez egy ideális környezet, nyilván annak, aki szereti, mert hogy itt azért elég messze vagytok az első településtől, nem? Hát igen, ezt szeretni kell az állattenyésztést, a haltenyésztést, meg szeretni kell az erdőn lakást. Ez egy életforma, szerintem nem lehet szakmának nevezni, egy életforma. Így van. Hát nyilván a családdal együtt vagy itt. Igen. Nem egyedül, hogy a gyerekek hogy viselik ezt a környezetet. Hát szerintem nagyon szeretnek itt lenni. Szeretnek kint lenni, ők is szeretik, tehát most már jönnek velem, etetnek, van kis vedér, kis kanál nekik is, hogy etessenek, ők is besegítnek, halat vesznek ki, mikor lássák, hogy segítnek. Döglötönet is ugyanúgy kiveszik egy kis hálójuk, avval szeretnek. Hát lássák szerintem, hogy én mivel foglalkozok, meg hogy Iza is besegít, és akkor ők is próbálnak utánozni, próbálnak segíteni. Tedd vissza őket! Nem oda! Na, te! Na, hányat tettél bele? Egyet, ha jól láttam. Egyet? 2. Akkor még egyszer. Na, többet ne vegyék ki. Azt menj, vidd oda a kutyának, add oda. Hát engem egy. El van egy kicsi izé vele. Hát mi nem adtad oda azt a kutyának? Melyik kutyának adja oda? Oda ne. Vigyétek oda hátra.